2012-ben megújították a szabálysértési törvényt. Nem voltam teljesen tisztában az előző változattal, csak azt tudom, hogy a rendészeti szakközében először a régebbit kellett agyonmagolni, majd amikor közölték, hogy új törvény lesz, akkor dobhattuk ki a picsába a régit, és kezdhettük előre az egészet. Most komolyan, miért elmennek? Nem mennek, hogy szivatják az embert a sok értelmetlen tanulnivalóval, még szopatják velünk a Braid Maximum Full Powerben? Na nem baj. Én szolgalmas kisgyerek voltam, tanultam minden órára, amikor nem néztem át a leckét, mindig akkor sikerült kihívniuk felelni, amikor a tudásom egyenlő volt, az eredmény a numero 1-szal. Szeretem az embereket. Szeretem a papírmunkát. Szeretem a bekezdéseket, paragrafusokat. Szeretem a hivatalos szöveget. Szeretem a szakmai megfogalmazást. Szeretem a hosszú mondatokat, amiknek nincs végük. Szeretem a közbiztonságot. Szeretem a kényszerítő eszközöket. Szeretem az egyenruhát. Szeretem az objektumot. Szeretem a többi csokit. Gondoltam egyet, az csak úgy nosztalgiázásból elkezdtem olvasni az új szabsot, azt eszembe jutottak a kedvenc paragrafusok, amiket évezette magoltam ezerrel. Így szól az egyik. Aki a felügyelete alatt álló kutyát, a település belterületén felügyelet nélkül bocsátja közterületre, vagy kóborolni hagyja, B. Természeti és védett természeti területen vagy vadászterületen a vadászkutya kivételével póráz nélkül elengedi, vagy kóborolni hagyja, C. Szájkosára és póráz nélkül közforgalmú közlekedési eszközön, vakvezető, illetve mozgáskorlátozottakat segítő kutya kivételével szállítja, D. Élelmiszer elárusító üzletbe, közfürdő területére vagy játszótérre, vakvezető, illetve mozgáskorlátozottakat segítő kutya kivételével beenged, illetőleg bevisz, szabálysértés követel. Erről eszembe jutott egy sztori, amikor a tacskó kutyámat vittem el sétáltatni a parkba múltkor. Én mindig porázon szoktam vinni, mert a nem normális kutyám még a Rotinak is neki menne, ha elengedném, szóval veszélyes egy dög. De azért egy szerethető jószág. Mindegy. Látok messziről egy fehér kis pöcs kutyát. Messze úgy tűnt, mintha nem lenne rajta semmi póráz, vagy efféle hasonló, arra alkalmas eszköz. Bejött a tippem. Két nyomorék öreg engedte szabadjára, egy öreg papi meg egy vén nyanya. A kutyám elkezd ugatni ezerre, meg elkezdte harabdálni a kutyájukat, én csak buzdítottam, hogy öld meg, csíp meg a garmancát! Megyek el mellettük, mondom nekik, jó lenne, a pórázra kötnék a kutyájukat, mert az enyém megeszi ebédre. A papi megfordult, rám nézett, én legalább tudok parancsolni a kutyámnak. Ennek örülök. 2012. évi szabálysértési törvény kutyával veszélyeztetés. Tessék elolvasni. Jó van, maga aztán tudja. Én tudom, ami szabály, az szabály. Szóval ehhez tartsa magát. Amúgy semmi gond nincsen. Szerintem sem. További szép napot.